Sziasztok, üdvözöllek benneteket! A mai videóban egy kicsit ránézünk, hogy hogy áll a felújítása a Trósz állomás épületének, ami ma már ugye nincs használatban, de valami oknál fogva mégis felújítást kap. Hát bízom benne, hogy nem lesz túlzásba szélzajos a felvétel. Hát körülbelül 2 hónapja jártam itt, ahhoz képest azért szépen haladtak a tető is. Úgy látom, az már nagyjából készen van a tető. A sinek felüli oldalon is látszik, hogy még fel van teljesen állványozva. Peronokon nem úgy néz ki, a peronon nem úgy néz ki, hogy nagyon hozzányúltak volna. De maga az épület az szépül. Hát nagyon kíváncsi leszek rá, hogy mi célzattal, mert korábban Google Mappen, ha néztem ezeket a műhold felvételeket, akkor ott azt láttam, hogy az udvara tele volt ilyen mezőgazdasági gépekkel, mert itt a hídnak a túloldalán egy nagy mezőgazdasági gépáruház van, és annak a dolgai álltak itt az állomás épületen körbe a Google Maps szerint. Hát most teljesen üres az udvar, meg felújítás van, úgyhogy nem tudom, hogy a vasúti célzattal újítják fel, vagy pedig mezőgazdasági boltnak a céljai kapcsán. Egyébként erről az állomásról már készítettem videót, ott részletesebben be is mutatom, elmondtam történetét. Ha érdekel benneteket, akkor nézzétek meg azt a videót, abban minden részletesen benne van, hogy mikor nyílt meg, mikor zárt be, milyen szerepe volt a vonalon, úgyhogy érdemes ezt a kis rövid videót is megnézni. És ha már itt vagyok, akkor egy kicsit megpróbálok spottingolni is valamit, bár nem akarok sokáig itt idézni ma. Milyen menő lenne már, ha meg lenne még itt a második peron is, ami itt ugye látszik is a helye, a két vágány tengely között mekkora távolság van. Egyébként szeretem, hogy mindig, amikor kijövök, mindig észreveszek egy újabb részletet. Most ott látom, hogy ott van valami peronmaradvány. Na most, hogy ez rakodónak volt a peronja, vagy az volt a peron, és mondjuk itt egy másik vágányt adott ki, az is elképzelhető. Na, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ez lett volna egy kis helyzetjelentő a Trósz állomás megújulásáról. Köszönöm azoknak, akik fel vannak iratkozva, köszönöm, ha lájkoltok, kommenteltek, és akkor találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!